Please listen carefully. Mi magyarok azt gondoljuk, ha külföldön artikulálva beszélünk, azt mindenki megérti. Bent van egy beépített emberem, aki magyarul beszél, én is magyarul fogok, és keresünk egy magyar-magyar tolmácsot. Érti, amit mondok? Igen. Bent viszont nem értik, amit mondok. Segítsen már nekem fordít, nem beszélek magyar. Jó? Hallom, segítek szívesen. Jó napot! Jó napot kívánok! Balaton nyaraló. Azt keresni, hogy mondjam. Balatonra szeretne az úr menni? Melyik városban? Valahol, melyik város? Hova szeretne menni? Siófok. Remek ajánlataink vannak. Mikor szeretne utazni? Mikor időpontok? Mikor? Július, augusztus? Most július van. 7. hó. Mikorra kellene? Hetedik nap. Egy hét múlva van? Igen. Jövő héten például? Ma. Ja, mától? Egy hétig. Hetedik. Mától szeretne az úr menni egy hétig. Jó. Balatonra szeretne utazni, szállást szeretne foglalni. Értem, melyik városban szeretne? Siófok, Zamárdi, Lelle, Boglár. Balaton, Siófok, Balaton, Zamárdi. Balaton. Igen, de Balaton, Siófok. Siófokra szeretne menni. Mikor szeretne? Mikor? Mi? Mikor? Siófok. Jó, de mikor? Siófok. Hétfő, kedd, szerda, csütörtök, péntek. Gyermek utazik, vagy csak itt? Gyerek, felnőtt. Felnőtt. Egyedül? Egyedül? Felnőtt. Ő egyedül. Felnőtt. Két gyerek. Ja, egy felnőtt, 2 gyermek. A gyermekek hány évesek? Gyerek mennyi idős? Két gyerek. Igen, de a idős, mennyi idős a baba? 70 centi. Mindjárt. Wifi baba? 70 centi. Akkor az olyan 6 éves. Hol szeretne segítséget kérni, utazni szeretne? Hova szeretne az úr utazni? Hova szeretne utazni? Hova szeretne utazni? Én a Balaton. Balaton. Melyik város? Balaton. Melyik város? Which country? Siófok, Agárd. Melyik város? Balatonon. Siófok. Mikortól szeretne? Ma, holnap? Siófok. Szeretnék menni. Today, tomorrow, weekend. Today, ma? Siófok. Mai napon. Jó, gyermek utazik az urékkal? Gyermek, you have baby? Bambino? You have? No. Nincs gyerek. Nincsen gyerek. Gyerek nem. Nincsen gyerek. Milyen ellátással szeretnének menni? Önellátás, reggeli, félpanzió? Milyen ellátás? Reggeli? Reggeli, nekem reggeli, gyereknek reggeli vacsora. Mégiscsak van egy gyerek. Akkor Egy gyerek. Bambino. Kettő gyerek. Van hány évesek gyermekek? Hány évesek? Age. Nagyon éhesek, reggeli és vacsora is kell. Elnézést, érti, amit mondok? Külföldi, érti? Igen. Segítsen már, mert itt nem értik, amit majd picit fordítsa már le nekem. Magyar, persze, igen. Jöjjön akkor, jöjjön. Jó napot kívánok! Egy pillanat. Miben segíthetek a De mondja, akkor Balatonra szeretnék menni. Akkor menni ide Balatonra, vonat repülő? Inkább vonat, gondolom. Hát, Vonat igen, mert elnézést kérek, mert
repülővel nem lehet menni, csak a vonattal lehet. Kereti pályaudvartól indul, mindjárt mondom már, Balaton akarok. Várjon az utasítás, amik a másik barátomnál van, menni meg Gráf vonattal. Az pont ugyanabban a útba esik. Értem. Csak annyi, hogy jó. Balatonra szeretne menni. Siófokra? Nem jó Siófok, nem jó, az a másik irány, Balatonfüred, Balatonszeglád. Tudja fordítani neki, amit Persze, én Balatonra akarok menni. Na, akkor úgy tessék neki csinálni, hogy akkor úgy csináljuk, hogy én is akkor úgy megyek, hogy a Balaton. Már nekem is a pontját szeretem adta. Akkor én már Balaton, én már tudok menni Gráfra. Mert onnan indul a vonat. Értem, és az úr akkor Siófokra szeretne menni? Siófok, mondja már neki, hogy... Balatonra szeret menni. Siófok. Meg tudja kérdezni, az már vissza. Nem Balaton? Nem, az már visszaton. Az mennyi annyi, hogy 224 km. Aha. Mennék Családdal? Ez már kedvezmény, és akkor neki. Igen, van gyermeke az úr? Mennyi gyermek van? Nem értem. Gyermek, mennyi gyermek van? Gyermek pici? Mennyi? Várj, egy pillanat. Mennyi Grátus? Kicsi, baba, kicsi Grátus, kicsi Látus, kicsi nagy, baba. Két baba, kettő. Hány évesek? Meg tudja kérdezni? Mindjárt igen. Jó. Látus, Titi, Láti, 2, 4, 3, 5. 3. Jó. Az első mennyi? Pici, baba, pipi. 3. 2 vagy 3? 3. De 2 pici baba, 1, 3. 3. 1, 2 pici baba, mennyi? 5. Jó. Jó, tehát 3 is évesek, ha jól értem. Jó. 2 meg. Jó, és meg tudja kérdezni, hogy mikor szeretnének menni? Langedeles, Látus, landolni, Balaton, vagy bármi. Siófok. Mikor? Mai nappal van, igen. Nekem kell tolmácsolni az úr. Ó, miben is Egy hétre szeretne Balatonra. Melyik városba szeretne? Melyik városban? Siófok, Balatonfüred. Siófok. Siófok. Mikor szeretne menni? Siófok. Időpont. Most, holnap, egyet alszunk és utána vagy? Aludni Siófok. De mikor indulnál? Hol mész le? Ma? Mai napon. Jó, gyermek utazik az úrékkal? Egyedül? Egy gyerek. Egy gyerek. Hány éves a gyermek? Hány éves? 6 éves. Jó, és milyen ellátással? Önellátás, reggeli, félpenszió? Szakompa, minden? Cakompa. Reggeli és vacsora legyen, ugye? Cakompa. Jó, megnézzük. Feleség, gyerek, 3. Siófok. Gyerek megy, igen, tehát megy egy gyermek, megy az úr, és megy egy hölgy is, tehát a felesége megy vele? Feleség. Gyerek. Hát akkor 2. 2 fő, az úr meg egy
gyermek. Megnézem, hogy milyen ajánlás. Nagyon szépen köszönöm, teljesen tudok magyarul. Azt akartuk kipróbálni, hogy a budapestiek mennyire segítőkészek. Nagyon szépen köszönöm a segítséget. Egy videót forgattunk, ne tessék elharagudni, de adunk egy 10 000 forintos utalványt.